Sziasztok, Valmó vagyok, és egy újabb videóval köszöntek titeket a csatornámon. Ez megint egy beküldött replay lesz, szintén, és ugyanúgy Neyle játszotta, és rám írt Facebookon, hogy figyelj, el sem fogod képzelni, mekkora heti buktát nyomtam. Úgyhogy innét már érdekelt a replay, és most meg is nézem, és fel is veszem egyben, úgyhogy még nem tudom, hogy mi történt, csak az eredményeket láttam, amik hát legalábbis Neyle sebzése nem indokolta a vereséget, úgyhogy kezdjük is a csatát. A pálya, láthatjátok, próbálkozom most így úgy kora reggel, hát azaz 3:45-2-kor, de igen, nem igaz, hogy kora reggel, még félig kómásan. Kiejteni a pálya nevét. Lényeg az, hogy mind tudjátok, hogy melyik pályáról van szó. És igazából nem a név a fontos, hanem maga a pálya. Szóval IS-3-ról mit kell tudni? Az utóbbi időben, nem tudom, 2-3 patch ezelőtt megkapta az új HD modellt, ami új kinézetű ágyút adott neki, olyan, mint egy fülpiszkáló, szerény véleményem szerint. Azaz ronda nekem. És testpáncélja erősebb lett szerintem. Jóval erősebb. Tekintve, hogy már ilyen 1.75, 1.80, 1.90 pennel nem nagyon ütöm be. Jó, hát igen, ráadásul a retált páncélja oldalt, mint már egy előbbi videóban, pont egy 140-es videóban mondtam, hogy irreálisan erős lett. Gyönyörű lövés a T-34-ben, az a veszélyesebb célpont, ami át tud minket ütni, szóval azt lőjük egyértelműen. A Super Pershing meg csak puffogtasson, a maximum a célfalat tud biztosítani nekünk. Igen, az automata célzás nem jött be, ilyen távolságból nem fog annyira, és betölt, és kivégezzük a T-34-et. 987 sebzésünk és 1 killünk van már, szóval elég jól kezdődik a csata. Tökéletesen meglőjük a Super Pershing kupoláját, 411-et sebzünk is bele, és betöltünk, és ha nem részeg a lövés, ki is végezzük, úgy van, második kill, és már 1800 sebzésnél járunk, ami elég jó, tehát hogy az már olyan, hát nem tudom, hogy mi Neylének az átlag, de egy viszonylag jobb körnek már mondható szerintem. Igen, ágyúsüllyedés. Azért az orosz ágyúsüllyedés itt is befigyel. Láttátok? Üleges páncél. Ennyi. Semmi nem kaptuk, ezért sérülést, csak a lánctalp egy kicsit besárgult. És most letrekkeltek minket, de ugyanúgy nem ütöttek át minket szerencsére. A Challenger-t az M6-unk sikeres módon kivégezte. Nagyon szép kihasználta, hogy rossz a textúra. Viszont most már belőtt minket, mint láthatjátok. Itt már azért ilyen szögbe belütnek. De hát ez nem tudom, hogy befog-e. Nem üt be. Pedig régen a T-29 nagyon simán belőtte az IS-3-akat. 3323 sebzésnél járunk, ez már egy 4300 VN-es kör, ami alapból nem gyenge, és jön a másik támadás, arról az oldalról, amit előbb megtisztítottunk. Indian Panzer kap egy tockost, egy 4.15-öst, ezt megérezte, T-34-3 lepattant, láthatjátok, szembefordította Neyle vele a tankját, így esélyese volt, hogy átüsse, tekintve, hogy több mint 200 mm, 220 mm effektív lesz így a páncél, neki meg 1.75-ös vele van,
És ő is megkapja a segből lövését? Nem, nem kapja meg. Inkább rámegyünk az AR-re. 415-öt kapott, és akár le is lehetne rammolni. És szerintem erre Neil is rájött, és... És nem. És nem. És nem. Inkább nagy sebzésre megy, mint hogy kinyírja az AR-relt. Én is ezt tettem volna. Tekintve egy kis ágyus, úgyhogy nincs esélye, hogy beüssön minket. És 23 HP-ról sikeresen kivégeztük. Gyorsan megy fedezék mögé, úgyhogy csak az oldalát lehessen látni, ami üreges páncél. Szóval sikeresen lepattintottuk az Indian Panzert, a tigris mellé lőtt, és elfogyott az alaplőszerünk, ez fontos. És valaki rám írt. Mindegy, most már csak gold lőszerünk maradt, ami lehet, hogy egy kisebb, nagyobb anyázás hullámot fog indítani az ellenfélben, de ez van. Lepattattunk, igen, ilyen szögbe a tigrisegynek a tornya azért nem másztő még golddal sem feltétlen. Úgyhogy pozíciót kell váltanunk, nem akarunk fölöslegesen sebzéseket bekapni. És tényleg már csak 11 lövésünk van. Szóval közel lesz szerintem Neil-el ahhoz, hogy kifogjon. Mert még azért van jó pár ellenfél a csatában. T-43 nem fog minket átütni, az biztos. És ott van egy T-25/2. Az átütött minket, az fura volt. Én nem lőnék rá. Igen, látszódott, hogy az el fog menni. És Indian Panzer bátor, de botor dolgot tett, megpróbált minket beflankelni. És ez most nekünk nem jó, mert igen, az a helyzet, hogy körbe lettünk véve, nem is kicsit. És az IS-sel foglalkozunk először, és hát szerencsére vörös játékosról van szó, így nem tudja, hogy nem itt kéne lőni, hanem itt. Nagyon szép negyedik kille meg is lett Neilelnek. IS megint lepattant, és hát igen, őt fogja már lőni. 400 sebzést bele is vitt, a tigris pedig ugyanitt meglőtte, és lepattant, esélyesen volt, és az IS valahogy mégis csak sikerült belőni a Neilelt. 13.000 VN8, azaz gyakorlatilag szerintem több is. Meg 15.000 összejött neki. 7.123 sebzés, tehát igazából semmi nem indokolta, hogy veszítsen, csak a csapat. És hát igen, ez elég is egy vereséghez. Szóval, hát köszönöm, hogy megnéztétek a videót, és kívánjatok sok sikert Neilelnek, hogy szerencsésebb csapatokat kapjon legközelebb, és le tudja hozni a meccset. Sziasztok!